A község a dunántúli dombok ölén, a Várhegy lábánál terül el, bora nem csak a vidéken híres méltán. Felsőnyék Tolna megye északi részén, három megye határa, Fehér, Somogy, Tolnában helyezkedik el. Hát ez is mutatja, hogy milyen messze esünk a megye központtól, de viszont egy nagyon-nagyon szép hely, a Tita-patak völgyében, ez 1100 fős kis falu. Nagyon látványos, érdemes hozzánk eljönni. A történelme. Több ezer éve lakott település Felsőnyék, persze nem mint Felsőnyéket hívták így, de ugye már a kelták is lakták, sőt már a kelták idejében, a rómaiak idejében pedig nagyon-nagyon kiemelt hely volt, hiszen itt ment el a hadiút, a Fehérvár, Pécsi hadiút Felsőnyéken vonult keresztül, és Felsőnyéken a Várhegyen, amit ma is így hívnak, sajnos vár már nincs rajta, most szeretnénk visszakapni az államtól, mert állami terület lett. Ott volt egy kővár, egy lóváltó hely, és volt itt egy helyőrség. Tehát már akkor egy híres hely volt. Majd a későbbiekben is a vár az tovább üzemelt, de az 1300-1400-as években ugye a lőpor feltalálásával már hadászati jelentősége nem volt. Felsőnyéken mindig nagyon jó bortermő, szőlőtermő hely volt, de nem csak bortermett itt, hanem nagy elődeink, akikre büszkék vagyunk, és azon kívül nagyon sok mindenkire vagyunk még büszkék, de azért három nevet hagy említsek. Méliusz Horváth Péter innen származik, ő volt az első református debreceni püspök. Aztán innen származik Vasgereben, a falu szülötte, ugye, aki Petőfi írótársa, Jókai írótársa volt. Az ő idejében nagyon híres volt, talán most egy kicsit már nem ismerjük annyira, és hát itt 1849-ben Deák Ferenc itt bújdosott, a haza bölcse itt bújdosott nálunk az egyik pincébe, amit mai napig is Deák pincének neveznek, benne van az értéktárunkban, ugye műemlék jellegű épület. Sajnos a Deák pincét, mivel magántulajdonban is van a terület, illetve nem olyanok jelenleg az útviszonyok, nem tudjuk önöknek megmutatni, azonban Felsőnyéken itt van még jó néhány érdekes dolog, amit mindenképpen szeretnénk megismertetni önökkel. Itt állunk például a Kollári réten, amit 93-ban nyilvánítottak természetvédelmi területté. Ehhez a döntéshez pedig nagyban hozzájárult az, hogy például a hússzínű újas kosbor, illetve a mocsári kosbor is ezen a területen nő. Ez egy nagyon különleges virág, az orchideák hazai alfajához tartozik. Hát most itt nézelődünk és pihenünk egy kicsit. Mondanám, hogy órákig heverésztünk a buja zöld réten, madárcsicsergést hallgatva, de pihenünk csupán percekig tartott. Vissza a faluba, hiszen sok bemutatnivalónk van még. Felsőnyék mindig mezőgazdasági jellegű vidék volt, nem volt ipara, tehát ez nem is volt jellemző. A mezőgazdaságból éltek az emberek, és már a szocializmus idejében is általában buszokkal elhagyták az embereket dolgozni. Ez a mai napig így van, nálunk ugyan nincs ipar, sajnos pedig fúrták a falut mindenfelé, nagyon bíztam benne, hogy találnak aranyat, vagy olajat, gázt, de nem találtak, úgyhogy maradtunk mezőgazdasági jelleg, nem várhatjuk, hogy ide multi fog telepedni, ezért is próbáljuk mi megoldani a problémáinkat helyben. Mindig az önállóságra törekedtünk. Felsőnyék jó példával jár elő a lehetőségeinek kihasználásában és előremutató célkitűzéseik megvalósításában. A település fő erőssége, tehát a mezőgazdaság, a bortermelés és természeti környezete, ami a turizmus élénkítésére ad lehetőséget. A közmunkaprogramot végül is elindította a kormányzat. Nagyon jó részt töltött be, mert amikor kezdtük, 56 ember tudtunk foglalkoztatni. A közmunkaprogramnak az is nagyon nagy előnye volt, hogy bizonyos dolgokat ebből pluszban meg lehetett valósítani. Mert itt nem csak a munkabért adja az állam, hanem bizonyos mennyiségű, közel 20-30% dologi kiadást, ami dologi kiadásból viszont különböző dolgokat létre lehetett hozni. Például mi abból építettük a panziónkat, van egy 6 szobás panziónk, ahol 25 embert akár pótágyakkal el lehet helyezni, és minden szobához vizes blokk tartozik, van alatt egy gyönyörű 25 fő férőhelyes pincészetünk, ahol borversenyeket tartjuk, az Észak-Tolnai hegykőség borversenyeit, és van hozzá egy kiépített, felszerelt konyha is.
Tehát ha valaki idejön, nagyon szívesen látjuk, és általában mindig van is vendég, úgyhogy nagyon örülünk neki. Igaz, hogy azért, hogy van vendég, azért meg mi tettünk sokat, mert Felsőnyék nem csak az épületeit szerette volna felújítani, hanem Comenius és Comenius Plus pályázatokat is írtunk, amit közvetlen az Európai Unióhoz adtunk be, ami általában különböző találkozókról szól. Lényeg az, hogy a találkozón legalább 186 külföldi személynek kell megjelenni ezen a találkozón, és természetesen hasznos témájának kell, hogy legyen. És hát így van az, hogy mi nekünk Törökországgal, Olaszországgal, Németországból, ugye Kastlóval, Csehországba, és persze a régen a Magyarországhoz tartozó, de sajnos elcsatolt területek, ugye a Felvidék, Szlovákiában, Erdélyben nagyon sok testvértelepülésünk van, talán ha kimennek, majd tetszenek látni, hogy mennyi zászlórúd van fölállítva, és lehet, hogy majd még kell, mert bizony Felsőnyék, hihetetlen, hogy egy ilyen kis falu, de eljutottunk Erzurumba, el tudtuk vinni a fiataljainkat, világot látni, egy kicsit kitekinteni, hogy nem csak itt a Felsőnyék van, mert ugye azt is tudni kell, hogy Felsőnyék egy zárt település volt, ide csak célzottan jött be valaki, vagy a madár. Más nem igazán járt itt, és most így ráláthattunk a világra. Megnézhették a fiataljaink, ők most jöttek haza az elmúlt vasárnap Opátiából, amit az önkormányzat támogatott, ugye Opátiában voltak 10 napra, 10 gyerekünk. Talán már az elején is beszéltünk arról, hogy bizony, itt nincs ipar, nekünk valahogy a turizmusból kell megélni. Na most nagyon sok visszatérő vendégünk van, akik voltak itt, és tetszett nekik ez a környezet. Tetszett nekik az, hogy itt milyen csöndben van, milyen csöndben lehet, milyen jó borok vannak. Van még egy jó gasztronómiánk is, ugye, mert hát azért a vendéglátáshoz sok minden kell, de az nem elég, hogy azt mondom, hogy itt jó a levegő, meg ugye, hogy itt csend van. Hát először is hol fog lakni, milyen programot tudok neki biztosítani, milyen a gasztronómia, és tehát ha ezek úgy összeállnak, akkor várhatom azt, hogy lesz is vendégünk. És bizony nekünk szinte folyamatosan. Nem azt mondom, hogy egész héten, de a hétvégékre általában föltelik a panziónk, annál is inkább, hogy a találkozóknál meg ugye ezt is tudjuk használni. A közmunkaprogram tovább fejlesztéseként egy fafeldolgozó üzemet is létrehoztak. A településen látható buszmegállók, padok és szeméttárolók ebben az üzemben készülnek. A turisták miatt is lényeges, hogy a falu arculata egységes és rendezett legyen. Mikor szóba került, hogy polgármester leszek, hát akkor ugye át kellett azt gondolnom, hogy egyáltalán mi az, amit mi itt olyan dolgot tudunk produkálni a faluba, ami innovatív, előremutató, és később az egész falu erre támaszkodhat. Tehát azt mondom, hogy mindenkinek lehet ebből akár plusz bevétele. Ugye újra elmondom, azt egyből láttuk, hogy nem várhatjuk azt, hogy a multik majd idejönnek, és klassz adókat fizetnek. Ezért átgondoltuk, hogy tudunk itt turizmust csinálni, létrehozni. És azt mondtuk, hogy oké, szép helyen vagyunk, na ehhez nagyon sok mindent még hozzá kell tenni. Azt mondtuk, hogy először is szépíteni kell a falut. Tehát ha valaki idejön, akkor annak egy olyan összbenyomása legyen, hogy ide érdemes máskor is eljönni. Tudtuk, hogy az TSZ-nek valamikor itt volt egy felszerelt, valamennyire felszerelt asztalos műhelye, sikerült egy asztalost meggyőzni, hazahívni, és az önkormányzatnak most van egy asztalos műhelye, és hogyha végigmegyünk a falun, gyönyörű kiüldögelőket, virágtartókat, új buszmegállókat, tehát ezeket a dolgokat már mind mi a saját műhelyünkbe készítettük, méghozzá ezt a műhelyt még bevittük a közmunkába, a helyi sajátosságok közé, és olyan jó sikerült, mikor a belügyminisztériumban kim voltak körülnézni, hogy külön kaptunk egy kitüntetést. A hajdani TSZ irodából feldolgozót alakította ki, ahol a folyamatosan bővülő közösségi kertben megtermelt terményeket dolgozzák fel, emellett pedig 10 hektár szántóval is rendelkeznek. Olcsón megtermeljük a babot, a borsót, a sárgarépát, mit is tudom én, mit nem, mindenféle zöldséget. Van 1200 liter fagyasztó ládánk,
amiben le tudunk fogyasztani. Van egy sokkolónk, amivel egy pillanat alatt le tudunk krumpli rosedlit csinálni, krumplit pucolni, krumpli hámozunk. Tehát felszereltem egy ilyen részleget is, és még ebben van egy nagy hűtő házunk is. Tehát egy 6x4-es nagy hűtőtároló, ahol esetleg gyümölcsöket, bármit lehet. De ugye, hát még a nehezen majd most lesz, hogy amikor mindent kiépítünk, és itt lesz a lehetőség, akkor az emberek fejébe rendet tenni, hogy rájöjjenek arra, hogy ez egy lehetőség. És ez nem csak igaz, hogy az önkormányzat mutatja a példát, hogy ezt meg lehet csinálni, de nem csak az önkormányzatnak gondoltam, hanem bárkinek. Hát most, hogyha valaki sajtot készít, ott van egy gyönyörűen kicsempézett üzem, hát miért ne lehetne ott megcsinálni? Vagy ha vágunk egy disznót, hát miért ne lehetne ott megcsinálni, és akár egy falu disznóvágását csinálni? Betettünk pár száz darab dió magot, ezek magoncok most, mert mondtam, hogy van 2,5 hektár diósunk, és még szeretnénk telepíteni, és ezt most megcsináljuk azt, hogy veszünk hozzá, összedjük majd őket, veszünk hozzá cserepet, és szépen be fogjuk oltani, pilotai tízessel, mert most ilyen fajtánk van. Hát a mellette lévő az tölgyfa, ezt Sótvadkertről hoztam, egy hatalmas tölgyes találtam, volt egyetlen egyet, egy nagyon régit, és ott szedtem pár száz szem, hát ennyi kelt ki belőle, de lesznek tölgyfáink. Ez pedig Néró sima vesző, szőlő, ami szintén egy ellenálló magyar fajta, csemegeszőlőnek is jó, és azt találtuk ki, hogy ha az új templomunk elkészül, akkor csinálunk föl egy szép lugast, hogy még megyünk, mennek a templomba. Különben is, hát Felsőnyéken van 160 hektár szőlő, tehát érdemes, hogy a faluba is mutassuk meg, hogy van szőlőnk, ne csak a határban legyen. A hátam mögött látható körülbelül 2,5 hektárnyi terület, ami szintén az önkormányzat tulajdonában van, ugye ez közösségi kertként működik, és az itt megtermelt zöldségeket, főleg paprika, paradicsom, fokhagyma, bab, borsó, tehát mindenféle, amit el lehet képzelni, azt ugye a panziónak a konyháján, illetve az iskola óvoda konyháján dolgozzák fel. Ha már kint vagyunk a határban, egy gondolat erejéig érdemes felpillantani a Felsőnyéki Várhegyre, ugyancsak az útviszonyok miatt csupán innen szemlélhetjük a magaslatot, felmenni most nem tudunk. Beszéltünk arról, hogy Felsőnyéken ugye volt vár is, és a Várhegyet, ami a hátam mögött látszik, azt most szeretnénk visszakaparintani az államtól. Szintén arra gondoltunk, hogy nagyon nagy szükség volna rá, mert ott vannak szép nagy akácfák, nekünk van asztalos üzemünk is, fel tudnánk használni, és mindjárt egy közmunkaprogramot tudnánk indítani rá. Ezen kívül egy látványosság lenne, majd megkerüli a kerékpárút, tehát mindenféleképp szeretnénk oda betervezni egy falunapba, hogy ott legyen fönt a tűzijáték. Ugye, mint mondtam talán, hogy az arról a Várhegyről a mai napig is. Tehát minden gyerek ott nevelkedett föl, ott játszottak annak idején, tehát van egy nosztalgikus érzésük, emiatt is szeretnénk, meg onnan, ha fölmegyünk, onnan bele lehet látni szabad időben a Balatonba, tehát lehet látni végig. És ez egy 3 lépcsős vár volt, még a kelták idejében épült, a keltákra volt jellemző a 3 lépcsős várelrendezés. Hát később a magyar időkben már csak a felső két részt használták, de a római időkben is csak azt, a felső részen volt egy kővár, amit sajnos már elhordtak és beleépítkeztek a faluba, beleépítették. Tehát a vár megvan, csak a faluban. Hát igen, valahol. Igen, valahol el van rejtve, de viszont magának, ha ki tudnánk tisztítani a hegyet, akkor gyönyörűen látszana a várnak az alakzata, ahogy fölépült. Volt egy feltárás is, egy 20 évvel ezelőtt, találtak alagutat, állítólag a templommal egybe volt építve, tehát alagúton lehetett kimenni, senki nem bizonyította, de jó hangzik, akkor én is elmondom. Úgyhogy lehet, hogy tényleg így van, de már a hadászati jelentőségét a 13. században elvesztette, tehát akkor már az ilyen, mert akkor már csak palánkvár volt, azokat viszont szétdurrantották. Mi készülünk, igenis készülünk arra, hogy itt turizmust akarunk megvalósítani. És most hozokatok elő a MAG 7-esemmel. Sikerült végül is, nagyon-nagyon nehezen, de sikerült eljutnunk oda, hogy Pécs, Siófoki vasútvonalon megalakul egy kerékpárút, ami Felsőnyéken keresztül megy. Na most ebben egy óriási lehetőséget látok, mert ez egy igazi családbarát kerékpárút, ahol nem lesz autós forgalom, tehát nem kell a nagypapának idegeskedni, hogy az unokát elgázolják. Itt csak bicikli, vagy lóháton, vagy gyalog lehet majd közlekedni. És
És hát nagyon várjuk ezeket a túrázókat, és látja, már készülünk rájuk, ezen kívül most rögtön tárgyalásba kezdtünk, van ott egy bakterház, sajnos holland tulajdonosa van, most a bakterház közvetlen a vasútvonal mellett van, ezt meg szeretném vásárolni az önkormányzatnak, mert nekem az nem elég, hogy itt elkarikáznak a falu mellett, nekem ott kell egy idegenforgalmi központ, egy kerékpárragasztó műhely, egy minden, hogy megállítsuk őket egy kicsit, aztán becsaljuk a faluba, és itt hagyják a pénzüket. Mert különben, ha csak itt elkarikáznak nekünk, az még nem egy olyan nagy sztori. Na most ezért szeretnénk ugye visszakapni a Várhegyet, mert a Várhegyet meg fogja kerülni ez a kerékpárút, ezért megvan ugye a lápunk, ami hát megint egy látványosság, ahol különleges is védett növények vannak, kosbor, meg mit nem tudom, tehát én nem vagyok annyira beismert, de ugye tehát van mutatnivaló. És ha tényleg ezt akár a kerékpárút is át fog menni ezen a mozgó láb mellett, tehát ezeket mind meg lehet majd tekinteni. Ezen kívül ugye mondtam már, hogy van a feldolgozónk, és ebben a feldolgozóban, ha mi tudunk, de nem csak mi, hát a nagymama, bárki, ha tud lekvárt készíteni, ha savanyúságot, ha bármit, ugye nagyon szép borászataink vannak itt a Felsőnyéken, aranyérmes boraink, tehát igenis, hogy van mit megmutatnunk és van mit eladnunk a turistáknak. És azért szeretnék, ha ide jönnek, akkor igenis, hogy legyen egy olyan központunk, az a bakterház, ami végül is tényleg egy régiség is, és akkor ott legyen helyi termék, meg legyen tényleg egy információs központ. Most top forrásból nyert a település 36 millió forintot az egészségház és orvosi rendelő korszerűsítésére. Még nem lettem polgármester, mindig azt hallottam, hogy soha meg semmire nincs pénz, ugye nincs önerő, ezért nem tudunk pályázni. Hála Istennek a topos pályázatokban erre már a döntéshozó rájött, és eleve olyan pályázatokat írt ki, amihez nem kellett önerő, még az áfát is ugye meghitelezték. Ezért mindenkinek egyforma esélye volt arra, hogy a topos pályázatokba nyerjen. Hozzáteszem, mi nem csak a topos pályázatokba nyertünk, de abban is, és még egy topos pályázatunk most is bent van. Tehát megnyertük az egészségházat, amivel 36 milliót nyertünk, ez már gyönyörűen föl is újult. Ez nem csak ugye az, hogy egyszer felújítottuk ezt az épületet, az egészségházunkban van a fogorvosi rendelés, és vannak a védőnő. Tehát a védőnő is ebben az épületben van, és itt még elektromos fűtésünk is volt. És nagyon-nagyon jó az, hogy ez energetikai pályázatot is ölelt fel, tehát mindenféleképp energetikát kellett csinálni. Most nekünk olyan napelemeket szereltek fel, hogy soha többet nem lesz fűtésszámlája és villanyszámlája az önkormányzatnak. De ez az összes épületre elmondható, mert megnyertük az orvosi rendelőre, az orvosi lakásra nyertünk pályázatot, felújul az önkormányzat épülete, ahol ugyanezek fognak ugye lejátszódni, hogy napelem, hőszigetelés, nyilászárócserék, és hogy szépül a falu arculata. Ezen kívül megnyertük az óvodára, a konyhára a pályázatot, most a konyha belső berendezésére adtunk még be, még külön egy pályázatot, és van nekünk egy szép nagy ebédlőnk, amit a találkozókon ugye szintén nagyon fontos, hogy legyen, mert ott 60-80 fő egyszerre le tud ülni, ahhoz is van egy tárolókonyha, pillanatnyilag ez van benne most egy topos pályázatban, és hát nagyon bízunk benne, hogy pozitív elbírálást kapunk. És még közel sem mutattunk meg mindent Felsőnyék kincseiből, de talán sikerült érzékeltetni azt, hogy a vállalkozó szellem, tenni akarás, saját értékeink felismerése és azok jó sáfárkodásával hová tud eljutni egy falu, aminek jövője egész másképp is alakulhatott volna. Felsőnyék azonban nem engedett álmaiból, amelyek sok munkával mindennek dacára fokozatosan valósággá válnak. Így érdemes álmodni.